mikor a test versenyt fut a lélekkel. Híradó csapataink mindenkit megelőzve teremtették meg a legelső összekötetést az anyaországgal. Nehéz szenvedésekkel, megalázatásokkal teljes esztendőn minden könnyes bánatom át. E mai napon végtelen örömmé, kifejezhetetlen hálálat és rendületlen bizalommal lelkünkben, amikor vitéz hadseregünk felszabadító csapatai élén főméltóságú kormányzó úr Komárom ősi földjére lépett.